Sziasztok gyerekek! Kaptam egy levelet, a tárgyban az állt, hogy fontos 3 felkiáltójellel, és azt kérdezte benne valaki, hogy van-e fiú és lány között igaz barátság. Feltehetően arra célzott ő, hogy gyakran az egyik fél vagy a másik fél részéről szerelem rejtőzik mögötte, és van egy olyan nézet is, miszerint nem létezik fiú és lány között, vagy férfi és nő között igaz barátság. Na most ugye a barátság az arról szól, hogy simile simile gaudet, hasonló a hasonló dicséri. A szerelem az arról szól, hogy az ellentétek vonzzák egymást. Na most ugye ezért van az, hogy általában a barátság alatt túlnyomó részt azonos neműek kapcsolatát értjük, ugye a hasonló dicséri, 2 fiú együtt kibeszéli a fiú témákat és a lányokat, 2 lány egymás között barátnősködik és kibeszélik a fiúkat, akikkel kapcsolatuk van, vagy valamilyen tapasztalatot szereztek, közösek a témáik, a fiúknak a foci, meg mit tudom, az autóversenyzés, a lányoknak a horgolás, vagy éppen a pláza bevásárlás, vagy nem tudom, hát, vagy főzéskézés, ami éppen őket érdekli. Tehát a szerelmet és a barátságot azt különbözteti meg, hogy a szerelem az ellentétek vonzása, a barátság pedig a hasonlók egymásnak való öröme és azok összekapcsolódása. Na most az ember szelleme az nem telen. A testbe, amikor testet öltünk, akkor egy bizonyos nemet választunk, és akár férfi vagy akár nő vagyunk. Éppen ezért minél anyagiasabb szemléletű valaki, minél anyagiasabb a szellem és az ő gondolkodása, annál kevésbé van esély arra, hogy igaz barátság legyen fiú és lány között, mert előbb-utóbb megmozdul az emberben az anyag, az ösztön, a másiknak a testét látja inkább, és abból testi vágy lesz, ami már ugye nem a barátságnak a vele járója, hanem a szerelemé, akár a lelki szerelemre gondolunk, vagy akár a testi szerelemre, hogy a szexualitás is lehet definiálni. Na most ezzel pontosan, arányosan, minél inkább szellemibb 2 ember, annál inkább van esély arra, hogy a 2 ember között barátság fejlődjön ki, hiszen a szellem az nemtelen, és lehet az érdeklődés közös. Hát saját személyes tapasztalatomból itt az Anita, aki 15 éves kora óta, nem tudom én, 10-valahány éve jár hozzám szinte heti rendszerességgel, és együtt főzünk és beszélgetünk a világ dolgairól. Levelezek 8 éve például egy levelező partneremmel, kb. 20 000 levelet váltottunk istenhit témával, spiritualitás, aztán a végén már az élet minden területére kiterjedt a kapcsolatunk, és hát rajtuk kívül is vannak még számos nőnemű barátaim, és ez egyáltalán nem befolyásolja a nemi hovatartozása velük való kapcsolatunkat. Alapvetően erre a fölvetésre, ami mögött a kérdés mögött rejlik, ugye akkor létezhet a fiú és lány, vagy férfi és nő között igaz barátság, ha soha egyikőjük fejében sem merült föl ennél több. Ha az egyik esetleg szerelmes vagy szerelmes volt, vagy esetleg mindkettő valaha szerelmes volt egymásba, én nem hiszem abban, hogy abban lehet igaz barátság. Szokott olyan szituáció előfordulni, hogy egy lánynak egy fiú udvarol, és a lány nem tudja viszonozni az érzelmeit, mint szerelmes, és akkor azt mondja helyett, hogy hát akkor legyünk barátok, és ez egy borzasztó lehetetlen dolog, mert a
fiú akkor azt hiszi, hogy hát ha még van esélye, és akkor próbálkozik és kínlódik. Én nem javaslom ezt, ez valóban nem igaz barátság. De ha se az egyiknek, se a másiknak meg nem fordult a fejében, egy szellemi kapcsolat, amit a közös szellemi érdeklődés, ami lehet akármilyen a tévéjátéktól kezdve, mit tudom én, a spiritualitásig, vagy az irodalomig, vagy valamiféle közös témáig, akkor nyugodtan lehet. Azt ellenben jobb elkerülni, hogy az ember becsapja önmagát, vagy hagyja becsapni magát, és egy olyan kapcsolatba menjen bele, egy látszat barátságba, ami mögött más érzelmek vannak, és egyikőjük se őszinte önmagához. Sziasztok, gyerekek!